a bal felső sarokban is. Egy ide. Jó. Hol van még? Itt volt egy. Oda legyen egy? Vagy inkább ide? Hát szerintem inkább ide kívülre, nem? Múltkor találtam ott egy csomó kis csavart. Ja, most tudom is, hogy hol van. Várj egy pillanatot! Ezek úgy alattnak csavarok a másik évben, tudod? Az enyémből? Vagy inkább elhitte. Ennek el van kopva az agya. Találtam is csavart. Remélhetőleg... ez nem passzol. Fogadjunk, azt fog passzolni bele, aminek el van nyalva a feje teljesen. Hát nem, ez se passzol be. Ez ugyanaz a kettő. Ott nem lesz. Nem, lesz egy kicsit. Sajnos nem lett meg az a kis csavar. Mindegy. Hát most lefixáljuk, megnézzük mennyire tartja ez az 5. Szerintem ezzel sem lesz probléma. Úgy. Itt az utolsó csavar, ami jön. Egy. Hát szerintem még kérődzik oda az egy csavar. Szerintem kijárna. Nem baj, majd megkeresem azt a kis csomagot, amit múltkor találtam. Na nézzük, találtam kis csavarokat. Megnézzük, hogy melyik lesz a nyerő. Lapos feje van neki? Hát egyik se lapos fejű. De hát... Isten hát, hogyha mellettünk el, aztán... Nem, ez nem jó. Ugyanolyan most előzősztés, baszki. Bele kéne erőltetni a kis szarba, nem? Az a videokártyája. Ja. A videokártyát rögzíts másik. A videokártyának a csavarja nem ide bele. Miért csavartam ki múltkor olyan pici csavarokat? Szétszedjük a Winchester? Na jó van, majd megkeressük annak a módját is. Szerintem jöjjön a processzor. Csomagoljuk szépen. Jó, azt még ki sem vettem mindent. Szívunka. Az igazság pillanatra belemegy. Bele kell menni. Ez a picike. Kis, ezt felnyitjuk itt. És a kis nyílhoz kell igazítani, ami elméletileg az lesz ott. Ja. És kész is. Ennyi volt. Jöhet a hűtő. Szerintem csörgetni fog mindent, jó? Jöhet a hűtő. Hány percnél tartunk? 9,5. 9,5, az jó. Amit gyárilag pasztával borítanak már. Szóval ez így korrekt. Illetve kapunk egy kis matricát is. Hogy majd az új gépházra tervezek fölragasztani. Hogyan rakjuk rá? Úgy nem? Így. Ja, ide kell beakasztani ezeket is izéket. Azokat. Azt én vágom, hogy be kell akasztani, csak érted?
Ezt odarakjuk, csak nem akarom szarrá kenni tudod a hűtőpasztát, amit ráraktak. Megnézem is, hogy ma kenem is szét. Hova akad ez a belevezni? Jó, van a hűtőpaszta, az jó lesz, azt látom. Hát nézzük, na végre bazdmeg, hogy belekaptál. Szívünkbe rázok. Na, akkor már csak itt. Szóval hogyan kell? Szerinted ide? Belefogva. Jó. Fixálva van a hűtő is. Elég bizonytalan. Na jó, de ez nem tudám sokat forogni tőle. Elméletileg ennyi volna. Aztán gyakorlatilag mennyi lenne, azt nem tudjuk. Ezt ide eldugjuk, megpróbáljuk el. Megvezetni itt egy kicsit, hát hogyha... Ja. Teljesen korrekt, pici gyári hűtője van neki. Reméljük maximálisan meg fog felelni. Jöhet akkor a memória. Korszerű. Gyöngyszemek. Hogyis? Így lesz. Igazából mindegy, ha melyikkel kezdem. Ja, könnyedén bele is ment. Ezzel nincs is baj. Jól néz ki, nem? Aha. Ide pedig jön a következő. Ja, teljesen tökéletesen benne vannak. Hát igazából ennyi van. Hát nézem meg itt hátul. Hát, nem teljesen szuper, de tényleg megfelel. Jobban is kilóghatnának ezek a cuccok. Na mindegy. Na, jöjjön a szaradék részük majd. Hát de ez mindenképpen kell a hosszabbító. Sehol sem ér el, hogy itt közel van a ventilátorhoz. Ja, nem azon nyújtottam. Még annyit meg lehet próbálni, hogy... Mit akarok megpróbálni, nem tudom. Hát jó van, akkor ahhoz marad a hosszabbító. Ehhez a kis aranyoshoz pedig... Ez 3-as? Van itt a közelben 3-as, ó, itt van egy darab. Egy ventilátorhely, tökéletes. Ezt a ventilátort pedig szerintem meg kéne csinálni, úgyhogy kiszedni a vájadból. Aztán akkor elérne. Nem bánnám, hogyha izéről menni tudok. Nem kéne hosszabbítózni, szarakodni vele. Jöjjenek a szata. Vagy ezek jöjjenek? Aha. Jöjjön a szarabbik? Ja. Oh. Na meglátjuk, hogy most mit alkotunk. Na, igazából ezektől fog függeni, hogy elindulunk-e, vagy nem. Egyszerűbb a könyvben megnézed. Ott le van írva, hogy hogyan, melyikból, hogyan kell beletenni. Alaplapkönyvében? Aha, lennie kell rajznak. Hát biztos, hogy van rajz. Talán ott van a... Ez? Nem az, hanem ez. Hát ez. Te. Ott van, jön. Jó, a francban az USB, az a 20-as meg a 21-es, az mi halál? Ja, az hülyének az ventilátor. 23, 24. USB 2.0. Az jó lesz, az USB 2.0. Ezek lesznek itt akkor. Itt az USB.
Itt ez mind a kettő az-e. Ugye? Gondolom én. Ja, és ott van még mellett. Mindegy, hogy melyiket milyen irányban, nem? Azt nem tudom. Szerintem ez így lesz. Majd? Először jöjjenek ezek a szarok. Ez például mi? Ez a speaker. Ez itt van-e? Meg van itt valami P-led is. Gyerekek. Power LED. De hát az van itt lenn is. Na, akkor ezekkel meg vagyunk áldva, ezekkel a lényeg. Jobban inkább. Lehet, hogyha bekötögettük volna, mielőtt összerakjuk a gépet, jobban jártunk volna. Power LED plusz minusz. Itt van Power plusz. Power. Lehet valami plusz meg mínusz, de hát itt csak izé van. Plusz. Mi van rajta a kis izén? Mi közöttben van? Power LED. Plusz mínusz. Meg itt van egy Power-es V. Power LED 17-es, az a 3-as. 3-as mi? A speaker feletti 3-as. Az a 3-as. Ez a Power LED. Power LED header. Itt is van egy P-led. Az valami header, nem? 17-es az a... Arra mutatja a Power LED-hez. Az alatta lévő az meg a hangszóró. És várjál, az amit én nézek, az mi az a 19? Az a front panel, ez csak simán mi? System panel, header panel, egy black. Az lesz az. Pedig itt volt a Azuson is ide volt bedugva minden ebbe a pici részbe. Melyik itt a Power, ez itt a reset. És hogy? Úgy tudom, hogy arra kell néznie, amerre van, ahol van a... Mindig? Ahol van a felírás. Arra kell néznie a cuccosoknak. Szerintem ezt megvágjuk ezt a videót, aztán kiokoskodjuk közben. Pillanat türelem. Na, sziasztok! Visszatértünk, nagyjából sikerült bedugdosni. Elintéztük a ventilátornak a helyét, hogy ki tudjon jönni. Hát akkor mi következne más, mint hogy bekössük a alaplapot a tápegységre. Először is rádugjuk ezt a 2x4-es csatlakozót. Ahova? Így lesz jó. Mégis mindegy szerintem, hogy olyan milyen sorrendben. Ide is. Ide mellé. Miért nem mész bele, te majom? És fordítva kell, ugye? Milyen tökön, milyen észjárás, gyerekek? Nem, hát ugyanúgy kell mindazt. Ugyanott van a pöcök. Hát ez az. Lehet az egyiket nem is kell beledugni. Dehogy már, vagy ne kéne. Fordítva csináljuk ide. Na! Bele is. Ment. Ezt kiszedjük a sok szar közül. Aztán bedugjuk a helyére. Ez 20 plusz 4 pines. Teljesen korrekt. Na, hogy van összerakva. Ja, igen. Ezt meg így.
az időhajó. Nem akar passzolni az egyik se, az meg. Ekkora egy szart. Na. Tudsz világítani, faszán? Na, most arra. Na jó.